Köszöntök mindenkit, aki most engem figyel. Trickster vagyok, ez pedig a Gaming Ház első videója. Heroes of the Storm-mal játszok, és valószínűleg a legtöbbet ezzel is fogok játszani, de nagyon sok egyéb játékról fogok majd gameplayeket készíteni és feltöltögetni nektek. De térjünk is vissza a lényegre. Heroes of the Storm, Sonja. Red Sonja. Sonja ugye egy warrior hero, elég sokat bír tankolni, és ahhoz képest, hogy jól bírja az ütéseket, nagyon szép sebzéssel rendelkezik. Ugye az egyik kedvenc karakterem. Ez csak egy sima kis quick game, azért visszajöttesz nézünk, mert amikor rögzítettem a videót, valamiért nem rögzítette, a kamera egyáltalán nem működik, így ezt nézzétek el nekem, de ezt a hiányosságot pótolni fogom majd. Egy 4 fős premieret kaptam magam mellé, így bízok abban, hogy ők azért elég erősek, és vagy nem is erősek, de jól működnek csapatban, mert az, hogy erősek ebben a játékban sokat nem számít, amíg kiváló a csapatmunka, ugyanazt a hatást éred el, mint LOL-ban, amikor el vagy feedelve gyakorlatilag. Első talentnek a Warpaint-et választottam, ugye ez minden alaptámadás után 30%-ot heal rám, az általam köztes sebzéstől függően. Sonjáról azt kell tudni, hogy egy darab spellje van, amivel engage ez a Q képessége. Eldob egy lunge-et, és akit eltalál, és eltalál valamit, akkor odahúz, mint azt láthattátok. Ezzel kiválóan lehet harcot kezdeményezni. V képessége gyakorlatilag az 1v1-es sebzés, de maga és E képessége pedig a Whirlwind. A végső képességet pedig majd meglátom, mit választok. LTC. Igen, ez a térképen az a feladat, hogy két angyalt egy angyalt meg egy démont láthattok. Az a feladat, hogy ezeket kell itt megölni, hát lenerfelni, lenyúkolni, addig a pontig, amíg ez a HP digitálban fogy, és amelyik előbb elfogy, ugye világos, hogy az hal meg, így amelyik túlélte, annak a csapata kap egy angyalt kívül ördögöt, aki jelentősen meg tudja tolni az ösvényt, és hatalmas edzés kiosztására képes. Úgy, mint ahogy most berongyoltam, és visszatudtam az ötőnket, és elhozni még egy plusz embert. Ó, az Artanis, az elhozta szépen. Egy kicsit későn kapcsoltam, az a baj. A szerencsénk van, ezt mi tudjuk elhozni. Így van. Most kicsit elrontottuk. Rosszul pozícionáltam, úgyhogy én is meghalok. Valószínűleg nem mi hozzuk ezt, nem hát. Már is. Nem, most megy középen. De valószínűleg nem mi hozzuk el az objektívet, hanem az övék lesz ez. Aztán majd meglátjuk, hogy alakul majd a mérkőzés. Nyilván más egyébként, amikor egy aktív gameplayt rögzítek, mint amikor csak egy videófelvételt nézünk vissza. És abból fog majd több felkerülni. Abból a szempontból néha jobban tetszik, amikor videófelvételt nézünk, hiszen amikor láthatjuk adott esetben, hogy az ellenfél mikor hogy pozícionál, mármint hogy hol mozog. Én megint elrontottam. Nekem megszokássá válni. 3, 2, 1. Nem baj, kell nekik alamizsnát adni, így túl unalmas lenne a mérkőzés. Hadd kapjanak egy kis XP-t.
Hát így is gyakorlatilag vezetünk még szintben, így a sebzésünk nagyobb. Közben nem is meséltem. Másik talentnek a fókusz eteket választottam. 10 másodpercenként az alaptámadásaimat, amit a hősöknek osztok ki, 60%-kal felerősíti. És az alaptámadások ennek a CD-jét 1 másodperccel megrövidítik. Utána pedig a Poison Spear-t választottam, mert hogyha valakit általálok a képességemmel, a lándzsával, az Ancient Spear-rel, akkor az a sebzés, amivel őt ott megsebeztem a lándzsával, azt még egyszer megkapja dot formájában. Tehát gyakorlatilag ez egy dupla sebzésnek fogható fel. A kempet első nem hoztam el, mert ugye ők itt láttuk, hogy csoportosulnak, és elhozták a Morálst és az Arcanist, és igazából gondolkodtam, hogy most mi lenne a legjobb döntés. De azért egy választ tudtam adni. El tudtam hozni az ETC-t, egy Tauren Chieftain-t. Szerencsére már itt van a Morales, aki megment. Azért még visszafordultam, csak későn kapcsoltam. Sonya egyébként nagyon egyszerű champ, és nagyon erős ahhoz képest. Ha minden jól megy, remélem ezt objektívet már mi tudjuk elhozni. Most bátran megyek, mert nem sokára meg lesz a végső képességem. És ott van mögöttem a Morales. Meg is vagyunk. Valószínűleg így van, Breath of Berserket választottam. Most egy kicsit megtizedeljük őket. Ez a hiba, amit a legtöbb csapat használ, szoktak követni. Életem legrosszabb húkja volt. A Sylvanas utána megy, de meg fogja adni a Tracer, nem is értem, mit gondolt. Szóval ez a hiba, amit a legtöbb csapatharcsornál szoktak követni az emberek, amikor megvan amikor nagyjából az egyik csapat már 9-es, amikor nagyjából közel vagyunk a végső képességhez, az egyik csapat általában túlságosan, és hát nem túlságosan hamar, de a legtöbb alkalommal azt be kell követni, hogy ugye az egyik csapat közelebb áll a 10-es szinthez, a más csapat még le van maradva, és emiatt úgy tudnak harcolni, úgy harcolnak két csapat, hogy az egyik csapatnak már megvan a szint előnye. Ami a 10-es szinten még extra képességet jelent, ugye és azért nem véletlenül végső képességekről, és nem véletlenül hívják, hogy végső képesség. Sergeant Hammer most nyugodtan letralt a picsába. Hát igen. És simán elmenekülhetne. Ja, már láttam. Nyugodtan merek menni, van végső képességem. Alapjátosan nektek sebzéssel. Az ETC már megint megmenti. Mindegy. Most nem followolom, hanem gyorsan megpróbáljuk leütni az objektívet. Még fent van az ult, úgyhogy még nagyobb sebzéssel rendelkezek. Itt jön Sergeant Hammer. El is hoztuk. De nagyon jó volt most.
Így van. Hibáztak, és ezt lehet büntetni. A Lili végső képessége kijött. Nem mintha sokáig tartana a CD rajta. Azt hittem nem fogom eltalálni. Így van. Ne kérdezzétek, ez egyfajta pánikult, vagy nem pánikult, abszolút véletlen rányomtam. Egy kicsit túl korán, de a sebzés kiosztásban ez még sokat segített. Az, hogy most LTC beugrott a végső képességével. Hát igazából azzal kokton öngyilkosságot vállalt. Engem üthettek, csak ugye közben bedől mindenetek. Még nem szerencsés. Most vagyok 873-ban. És én rendelkezem a legtöbb kiosztott sedzéslövésök számára. Egyébként ezek a statok sokat nem számítanak, azaz számítanak, mert mutatják, hogy mennyire vettél részt a fightokban, a játékban. Csak ugye benne van az is, hogy nem feltétlen statokkal fogod lehozni a mérkőzést. Tehát lehet jó statod LoL-ban is, ott se hozod le a mérkőzést, itt se. Ez sok, főleg itt ez sok inkább csapatorientált játék, mint a LoL valaha is lesz. Amíg lehet szólózni, és szólóba lehozni ellenfeleket 1v3-ban. 12-8-ba kerültem a 7-8-ból. Vagyis a 7-7-3-ból 12-8-ba végeztem. Azért jó érzés megnézni ezeket az eredményeket. Noha igazából annyira nem mozgat meg maga a dolog egyébként. Mert itt nem tudsz 1v3-ban lehozni 3 embert. Mert legalábbis nem úgy, ahogy azt LoL-ban meg tudod csinálni. Az ulti az ott nagyon rossz volt. Két szinttel vezettünk előttük. Úgyhogy igen, a sebzés az már jelentős. Én még csak itt futok. Kicsit megint elhoztam egy kempet a biztonság kedvéért. Láttam, hogy igazából ez az a helyzet, amikor már nélkülem is boldogulnak. És azt hittem, hogy elútiztam, de még nem. Túl későn jött ki. Az eredmény 15-9-3. A Sergeant Hammer valószínűleg lefogtól. A Sergeant Hammert egy kicsit megelőztem. De nagyjából ugyanannyit tett hozzá ő is, mint én. Igazából az egész csapat érdeme. Miket beszélek. Nagyon jól és ügyesen játszott igazából mindenki.